Nem is tudom, hát csak van egy, amelyik úgy. Hát... Szandinak valami... Kicsi lány, kicsi. Hát ami most menő. Tudod ám, hogy kell táncolni. Érte? Vele fogsz táncolni, nem tudom, hogy... Ó, ne. De nagyon röviden. Van itt muzsika is, és akkor megkérjük, hogy két taktus, jó? Kérlek szépen. Ja, ne, ő nagyon profi táncos, tehát nem tudom, milyen díjakat gyert, nem akarom felsorolni, mert holnap reggel itt maradnánk, de nem, milyen, hogy? Nem egymás lábán kell, úgy tudom. Ja, tudom. Na. Akkor kérlek szépen, hogy kezdjed be, jó? Valamibe? Kell megfogni. Igen. Hát jobban megy, mint nekem, meg kell mondjam őszintén. Jó, elég lesz, köszi szépen. Show must go on. Queen. Jó. Na most akkor kéne nekem megkérem azt is tőletek, hogy szoktál énekelni a kádba. Mondjuk ezt a Show Must Go On, mert ezt úgy láttam, hogy ezt... Nem szoktam, úgy hallottam, hogy ő nagyon jól énekel. Ő énekel? Piszkos úr, nagyon jól énekel. Na most ott, hogy azért a kádban való éneklés az nagyon jó dolog, viszont kéne csinálni egy grimaszt is nekünk. Tehát, hogy tudod, az már ilyen sláger lett ebben a műsorban. A múltkor ilyen. Nem tudom. Jó. Na és ő hogy csinálna egyet? Talán? Egy grimasz be? Igen, egy jó, persze, oda bele. Nagy... Jó.